Áldásos szép napot kívánok mindenkinek. Két Orakulum kártyát hoztam nektek, a macskaszellem és a galamb szellemét. A macskaszellem, kiálts ki a függetlenségedet. A macskaszellem, nyávog, arra szólít fel, hogy mondd ki a függetlenségedet, tartsd meg a távolságot önmagaddal és mások között. Ha ez nincs meg, akkor habozol, kockázatot vállalni, túl óvatos vagy önmagaddal szemben. Valamitől félsz. A macskaszellem arra szólít, hogy vágj bele. Úgyis talpra fogsz esni. A galambszellem kéri, hogy tedd fel magadnak a kérdést. Mit tenne most a béke? El tudod fogadni a különböző álláspontokat? A béke, amelyre vágysz, belül fakad. Ha úgy érzed, hogy háborog benned a félelem, a tenger, akkor csatlakozzál a szellemre, és gyakoroljad vele, meditáljál. Légy együttérző, mosolyoddal, szeretettel, kedvességeddel, kedves szavaiddal meg tudod változtatni önmagad és másokat. Áldás!